Nem szeretem az emberek közötti életünket. A színészek az emberek közötti színészek akarnak maradni. És valahogy az emberek is ezt várják tőlük, ez otromba. A férjem. Kicsoda? A férjem, Déri. Tényleg, magát Dérinének hívják. De sohasem gondoltam volna, hogy Déri is van a világon. Van. Istenem. Így lesz minden este. A mama beszél, és mi tisztelettudóan hallgatunk. Megfeszített munkával dolgoztam, és végig azon az irgalmatlan, hosszú időn át egyetlen célom volt. Otthon teremteni magának. Tárulj ablak. Zárulj le. Élete. Isten veled, egy csók és vége van. Hirtelen megöregedtem. Maga nem érzi ezt, Róza? A tükör láthatatlan mélyé még ott hever elmosódottan az a régi arc, amely mindenben különböző. Nem is volt még egy ilyen csillaga a magyar színészetnek, mint maga Róza. És talán nem is lesz. Túlértékel. Szép? Fájdalmas. Én szépnek találom. Sokszor nézegetem. Lehet, hogy szép, de fájdalmas. Álljon meg, Róza! Az Isten szerelmére hova megy, Róza? Még majd megüt, ezt már ismerem. Addig könyörög, amíg a végén megüt. Emelje csak fel, hogy akkor felemelte. És üssön, ahogy akkor megütött. Tehetségek még csak akadnak. De ilyen igazi, mint maga. Talán téved, Jancsó. Tévedni? Azt ne. Lehet, hogy már nem vagyok jó színész. Az könnyen meg lehet, de az ilyesmiben nem téved.